Hello és sziasztok medrégi kedves barátom csatornáján. Ez a felvétel emléket állít csodálatosan szerencsés húsvét nagypénteki nyitás sorozatának. Ezen a szép tavaszi napon. 2024. március 29-én Med 9 mitikus primálkővel rendelkezett. Lássuk, mit nyitott. Jó szórakozást a videóhoz. Remélem tetszeni fog és ti is épp úgy meglepődtök, mint ő, amikor nyitotta őket. További szép napot, gémerek! Puszillak titeket! Cukik vagytok! Igen, jól látjátok, ez a nagyon ritka ork mitikus hős, és rögtön az első kőből, ez szinte hihetetlen. Mi lesz még itt, Atya Úristen? És ez még csak a kezdet. Ajaj, most már csak szutyokrer és epik hősök jönnek egymás után, ezek a szokásos nyitások Med barátomnál. Ezeken nem vagyok meglepődve, mondhatjuk, hogy ezek csak kajának jók. Lassan fogynak a kövek, úgy látom. Kár értük, mert nagyon nehéz volt megszerezni őket. Ugye ti is sajnáljátok, ha kárba veszik egy kő, és csak jönnek elő sorban a kék törpék, meg a többi hiába való rare. Igen, jól látjátok. Csoda történt. Csoda történt. Ez a 9. kőnyitása és szinte hihetetlen. Ez bizony egy újabb mitikus hős. Ezúttal a barbárok csoportjából. Egy nagyon ritka és brutálisan erős barbár. Erre az esélyegy a 400-hoz volt, hogy a 9. kőre beadja Med barátomnak ezt a ritka hőst. Gratulálok neki, ez igazán szerencsés nyitás volt. Ugye ti is így gondoljátok?
Köszönöm, hogy végignéztétek ezt a csodálatos és különleges videót. Külön üdvözlöm Zazit és Nimit. Legyen szép napotok! Nektek is hasonlóan jó szerencsét kívánok a jövőben. Puszillak titeket!